kicsit védettebb az út, minden kevesebb a hó az utam. Ja. Jó, átjabáltam. Ó, de gyönyörű. Nagyon szép. Még ez így elég veszélyes. Ahol éppen nincs hó. Megcsúszik. Ha megcsúszhatsz. Hát ez nem hiányzik az előttünk lévő kocsi a képbe, de így jó van. Ez az élet. Reality show. Ó, de gyönyörű. Ezt megmutatom a csajoknak. Ők ekkora havat soha az életben nem láttak ám. Egyszer esett a hó, akkora kétségbeesés volt az egész szigeten. Hát aki nincs hozzá. Ja. Úristen, azt a pánik hangulatot. Pedig nem volt ám ilyen az út, mint itt. Ennél sokkal kevesebb hó volt az úton. De rögtön Ott azért van egy sziget, ott nem marad meg a hó. nem a golfáramlat miatt ott kiegyensúlyozott a hőmérséklet, hát melegebb. Azért, mert ugye a tenger felé jön golfáramlat, és az hozzá a Ja. úgyhogy nem tud megmaradni a hó. Ja. Hát nem is Esik volt a hó, de sokáig. nem nagyon tud megmaradni. Ja. És ahogy minél jobban megyünk be a szárazföld belsébe, annál gyengül a hőmérséklet, a golfáramlat. Ez 2015-ben Gravity-at is hozott nekik, amire természetesen nagyon büszkék, de azért még nagyon sokat kell addig dolgozni, hogy behozzák Stevie Wonder, ami egyébként nem túl valószínű, mert az amerikai sztár csúcstartó 25 Gravity-at zsebelt be eddigi pályafutása során. Ó, ez így túl gyors. Lehet művelelni. Az Előre. albumok tekintetében nem tart ugyan rekordot, de idáig már 23-nál jár, és elmondása szerint készül egy újabb, a Through the Eyes of Ó, de Wonder, szuper azaz klassz. Wonder szemein keresztül című, melyben van némi öniródia is, de ez sosem áll tőle távol. Meg az sem, hogy barátaival közösen zenéjen, énekeljen. 82-ben Paul McCartney-val készítették el ezt a felvételt, ami akkor Paul szólóalbumán jelent meg, és az üzenetét nem nehéz dekódolni. A fekete és a fehér billentyűk, az elefántcsontszínű és az ében fa billentyűk az ongorán, melyek jól megférnek egymás mellett, hát menjünk mi is így. Igen, tehát Stevie Wonder és Paul McCartney, ez az Ebony and Ivory, itt a Retróban. Ó, már meg is érkeztünk a Darkútra.